Úgyis van. Na hello, most már hallasz? Most már hallanod kéne, ugye? Hallotok-e? De már sose hallani. Na! Ez gonosz volt most tőled. Ez most gonosz volt. Most hallanod kéne. Hello, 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 hello. Igen, így van. Üdv mindenkinek, srácok, a mai streamen. A mai streamen ünnepség van. Jó! Ez az. Mert hát, várjátok, várjál, mert ez csalás pillanat. Csalok egy kicsit. Ott van! Ez az! Szóval, sziasztok srácok, hogy vagytok? Hát hogy vagytok? A mai napon ünneplünk, mert mit ünneplünk, kérdezhetnétek egyébként, megmutatom nektek. Aki esetleg lemaradt volna róla, de nem hiszem, hogy lemaradtatok róla, de aki esetleg lemaradt volna, az most már tudni fogja, hogy mi a helyzet. Oda nézzé! Lehet, hogy nem látod, mert be kell, hogy zoomoljon. Nem látszod, bazd meg, bazd meg, bazd meg, bazd meg. Akkor is meg fogom neked mutatni. Várj egy percet. Kamera, légy szíves. Kamera. Zoomolj be, bezoomolsz, kamera. Ott, zoom. Olyan jó zoomoltál. Kamera, zoomolj még egyszer. Nem akar zoomolni, de látod a lényeget, ugye? Látod, 1000 feliratkozó, srácok. Ez az! Ünnepség van! El sem hiszem. Hát ez nagyon durva. Úristen, de durva. Hát ez nem hittem volna egyébként. És hogyha már felmentek a YouTube-ra, akkor most már kiírja úgy a feliratkozó számot, hogy egy E. Tehát most már beléptünk az E kategóriába, nagyon durva. 1K. 1K. Na, viszont nem húzom az időtöket. Van itt egy kis tehát hogy nincs szponzor hozzá alapvetően, de és nem látszod, ó, srácok, ez tökéletes. Invisible. Mert zöld. És nem látszódik be a streamem, ez zöld, és a zöld háttér miatt, úgyhogy invisible. Úgyhogy ez igazából itt egy semmi. Egyébként, úgyhogy én ezt a semmit fogom meginni a streamben, még véletlenül sem alkohol egyébként. Nem az, úgyhogy nyugodjatok meg. Lehet, hogy az. De most ez lényegtelen. Srácok, ünneplünk, úgyhogy igen, és hát veletek fogok scribblejózni, úgyhogy remélem felkészültetek. Nagyon, egyébként a suliban nagyon sokat scribblejóztam annó, úgyhogy szét fogom kapni az összes őrtöket, úgyhogy vigyázzál. Azt mondja, elindítjuk a izét is, a Twitch-et, vagy a Twitch-et azt már indítottam, a izét akarom elindítani, TikTokot is elindítok alapvetően, hogy hát érted, hogyha esetleg akarnának jönni emberek, akkor hadd jöjjenek. Ilyen sem volt még, vagy lehet, hogy volt, de régen, hogy így scribblejózunk egymással, úgyhogy ja. Vagyis, hogy egymással játszunk, ugye unblock. Úgyhogy ja, még egyszer nagyon szépen köszi srácok, hogy annyira tetszett ez az új videó, remélem, hogy passza lett, úgyhogy ja, tökre boldog vagyok, esküszöm el, nem tudom mondani. Úgyhogy ja, mindjárt készítek nektek egy szobát, jó, és akkor neki megyünk a Scribbleio-nak, és szétkapom az összes mindenkit, aki azt hiszi, hogy ő a legjobb Scribbleio-ban, mert nem ő a legjobb. Nem látszódik. Fanta. Amúgy ez egy Fanta egyébként, tehát hogy semmi gonosz dolog, ez csak egy Fanta volt, jó? Úgyhogy nem értem, mit izéltok. Azt mondja, előugrott chatet, benyomjuk, és látok mindegyik őtöket. Nagyon jók vagytok, és akkor igazából akkor mehet a Scribbleio, ugye? Ja. Nyomhatjuk. Amúgy én készen állok. Ja, de még nem átvitottam be nektek a szobát, mi? Na, Istenem, mennyi bajotok van? Nem hiszem el. Na, semmi olyasmi. Gonoszkodom veletek csak. Na, várj egy percet. Ez az. Ja. Így. Berakjuk még a chatet is oda nektek. Tökéletes. Most már látom minden egyes gonosz dolgotokat. Úristen, Gyöngyi, szia! Szia, Gyöngyi! Képzeld, Gyöngyi meglett az 1000 feliratkozó. Wow! Úristen! Durva, mi? Tudom. Azt mondja, hogy átkattintom magunkat, srácok, a
a gamingre. És akkor nyomjuk. A tokám az még mindig nem tűnt el, pedig már edzek rá egyébként, de most ezt nézzétek el nekem. No guys! Azt mondja, hogy akkor nyomjuk. Én létrehozok nektek egy ilyen privát szervert akkor, vagy egy ilyen szobát. Van egyébként zene? Nem tudom, hogy van-e zene egyébként. Nincs zene. Jó, akkor rakok be nektek zenét, mit szóltok hozzá? Vagy először megépítem a szobát nektek, és utána rakok be zenét. Azt mondja, magyar kell nekünk. Magyar... Hogy nézek ki? amúgy, amúgy ezt élem, ezt a karaktert. Csak mondjuk legyen piros. Na ez vagyok én. Vagy hát nem, de most érted a lényeget. Create private room. Ja, de ebből van zene egyébként, nem baj. Azt mondja, players, hát, legyen max 20, kimaxoljuk. Maximum 80, áthagytam 100-ra, csak hogy örüljetek, és legyen egy 10 körös, mert why not? Vagy tudod mit? Ne, legyen 5, 4, 3. Kezdjünk egy 4 körössel, és akkor utána majd kitaláljuk, jó? És akkor invite. Jó, és akkor ide már szendem is nektek a linket, srácok, meg a TikTokosoknak is, akik esetleg TikTokról úgy gondolják, hogy ő akarnak jönni, azoknak is itt lesz, jó? Úgyhogy nyomjuk a Scribble.io-t, mint az állat. És berakok nektek a háttérbe valami zenét, hogyha már bulizunk, akkor bulizzunk nagyba, érted? Minden jó domas streamet vártál így melóban? Hát igen, itt a stream, igen. Kicsit késve, de most az figyelj, elment az idő a izében egyébként. A gymbe elment az idő. Rakok be musicot is, mert most zenét akarok hallgatni, érted? Úgyhogy akkor rakunk be azt is. Csak kicsit lejjebb veszem nektek. Túl hangos volt, tudom, ne aggódjál. Így meg lehet, hogy túl halk, mi? Na ez így pont jó, nem? Kicsit hangos, így. Hát figyelj. Mondjuk így mondjuk, és akkor majd szóltok. NCS zene és doba. Na. Nyomjuk. Kik vannak itt? Azt mondja. Kaktusz meg... Ermaksuli. Az ki az Isten akar lenni? Az biztos amúgy trippy. Ide megmondom, hogy ez trippy lesz egyébként. Scotland Forever! Jó reggelt, Vietnam. Igen, ez trippy. Jó. Nem baj, adom. Nos akkor. Azt mondja nem. Lófaszt nem. Ide látom, hogy te vagy az. Na. Kezdjünk akkor. Várjátok, még megbontom a sört, addig még várunk egy kicsit. Majd nem sört. Fantát. Megbontom a fantát. Jó, addig várunk egy kicsit. Kicsit átmódosítom. Így is, akkor itt több ember fogja látni TikTokon is, hogy mi a helyzet. Én vagyok ezekben, nem égethetem magamat? Ó, Gyöngyi, tudod én milyen jó vagyok ezekben? Ne tudd meg, úristen, de jó vagyok ezekben. Amúgy Gyöngyi, nagyon szépen köszi a izét! Te kis fantás, azt mondja, kis macskát, adodős. Köszike. Szóval arról beszéltünk, hogy ezt hadd nézem csak meg, ez nem látszódik a streamben, ugye? Mutasd! Ó, nagyon jól nem látszódik, várjál, így kell fogni. Így. Semmi. Tehát fogom a semmit igazából. Actually fogom a semmit. Srácok, gyertek, várunk mindenkit a Scribble.io-ba. Ünnepség van, úgyhogy gyertek Scribble.io-zni, srácok. Maximum 20 lehetünk. Úgyhogy gyertek, nyomjuk. Úgyis meg fogok venni mindenkit, attól függetlenül próbálkozzatok, érted? Nyomni kell. Nyomjuk a Scribble.io-t.
Úristen, ez tényleg olyan feeling, mint amikor régen a suliba játszottunk vele. Nagyon adtam amúgy. Hints. Legyen hints. Nem tudom, de nem, ez jó lesz ez a 100 másodperc szerintem, meg a 4 kör. Kezdjünk 4 kör Scribble-vel, hm? Szerintem az teljesen jó. Mindenki kapcsolja be a számítógépét és nyomja meg a Scribble, jó? Gyerünk. Jó, srácok. Úgy Gyöngyi nálad hallatszódik a zene? TikTokon hallatszódik a zene, Gyöngyi amúgy? Nem hiszem amúgy, de megkérdezem azért. Biztos, ami biztos érted. Nem hallatszódik? Gondoltam. De esetleg meg tudom csinálni, hogy hallatszódhasson. Mondjuk... Megnézem, hogy be tudom állítani. Azt mondja... Nem biztos. Na és most? Most hallod, Gyöngyi? Most meg túl hangos lesz, mi? Megy a zene? Hangos? Most megyen. Jó, hát hogyha nem túl hangos, akkor jó van, akkor nem hangos. Faszal. Picit? Egy picit lejjebb veszek belőle, akkor figyelj. Úgy. Heroes tonight. Nagyon jó. Nos. Nagyon megy. Na, jó van, szerintem figyeljetek, legyen akkor az, hogy belekezdünk, aztán majd a többiek, hogyha jönnek, akkor jönnek, jó? Felkészültetek? Discordra is beküldöm a mailnek. Na. Startoljuk el. Nézzük, hogy milyen lesz. Na. Ki kezd? Tripi kezd? Igen. Na Tripi, mi lesz? Nyomod. Tripi, ha most mentem mosdóba, akkor megölöm valakit. Valószínűleg magamat. Felkötöm magamat. Tripi! Vagy lehet, hogy most... angolul van. De miért van angolul? Én magyarra állítottam be. Tripi mosdóban? Tripi! Mit csinálsz? Na, nézd meg, testvérem mosdóban van, nem baj. Nyugi, srácok. Miért nem vitte magával a gépet? Nem tudom egyébként. Na, várjál, mert már rajzol. Mi a fasz? Na várjál. Azt mondja, guesszeljem. Ja, de várjál, ez... Ja, de várjál, ott van felül. Várjál. Ez mi a faszom? Mi ez? Mi ez? Tripi, rajzoljál már még, mert én ezt megmondom, mi ez. Búf... megvan! Hoppá! Ja, várjátok, már itt cheatelni tudtok rólam, várjál, ez így nem jó amúgy. Nem baj. Az baj, cheatelni fognak rólam amúgy. Nem baj. Mindegy. We are heroes tonight. Ez mi az Isten? Szevasz, no named. Hali.
Figyelj, ez eddig nagyon komoly. Nem, fogalmam sincs ez mi lehet amúgy. Hát egy kicsit átméretezem. Szeretnétek látni azt a chatet is itt a TikTokon, vagy azt most azt anya nem? Gyöngyi? Nem tudom mi ez amúgy. Figyelj, ez egy... Várjál, megvan. Srácok, sosem fogtok legyőzni ebben a játékban, soha. Soha. Fölös a chat amúgy? Jó, leszedem akkor. Mondtam, hogy tájkép volt. Várj, jaj, én jövök. Volt, ez nagyon easy. Ezt ki kell találjátok, nincs az az Isten, hogy ezt nem találjátok ki. Ott van. What the fuck, találd már ki, hát nem igaz. Ez tök easy. Mercedes vissza. Amúgy. Tökéletes. Azt mondod, úgy gondolod? Mit két jából írnom? Na, most rosszolni fogtok tényleg? Ott van. Kicsit közelebb kéne rakjam magamhoz a billentyűzetet, hogy gyorsabban tudjak gépelni majd. Na, mondjad. Mik vannak itt? Művészi rajzok. Ezek azok? Mi ez? SpongeBob. Nem, ez nem SpongeBob, de hasonlít rám, de ez nem az. Ez... figyelj, ez egy... az és az tuti. Tehát középen az és az tuti. De hogy mi? Az fekete lett kicsit. Mi az Isten ez? Ezt ki tudjátok találni, hogy ez mi az Isten? Ezt kirajzolja most. Azt mondja, ezt most Trippi rajzolja. Mi az Isten akar ez lenni? Srácok, ha valaki tudja, akkor írja már a chaten. Szeretem ezt a mesét? Igen? Finn és J... Ott. Köszi, nem tudom ki írta a TikTokon. Lacika. Köszi, Laci. De várjál, az a baj, hogy a TikTok chatet nézem, akkor az izé. A csalás, hogyha a TikTok chatet nézem? Jó, nem nézem akkor a TikTok, megpróbálom megnézni a TikTok chatet akkor úgymond, mármint, hogy nem próbálom nem megszpoilerezni. Nos, azt mondja. Doma videó?
Mi akar ez lenni? Na. Jó. Oké. Az még belefér. Kaktusz, legyél már normálisabban, mi ez? Az 1000, azt értem, és köszi Kaktusz egyébként, de mi az Isten akar ez lenni? Hallod? Biztos, hogy semmi köze nincsen a szóhoz egyébként, ezt most megmondom. Semmi köze nincs ehhez a szóhoz szerintem. Mi ez? Troll, de Kaktusz, ne trollkodj már. Most ezt komolyan trollkodni fogsz? Nem áll. Nincs az Isten, hogy a szónak köze van a témához. De nincs, a szónak nincs köze a képhez, ezt most megmondom. Clickbait. Basz meg! Érted köze a szónak a videó, majd a izéhoz. Ó. Túl könyveket kapok szerintem én amúgy. Figyeljétek? A művészi mindenemet, és akkor csinálunk egy olyat, hogy... Szerintem simán ki lehet találni ebből, nem? Nincs olyan Isten, hogy nem találod ki, hát ez annyira könnyűen ki lehet találni. Nem. Nagy lézerpuska! Azt mondja, direkt nem fogom, de hát az a lényeg, hogy kitaláljad, hát ez egy verseny. Ez egy verseny, életre halálra. Szerintem egész jó lett egyébként. Kicsit káoszos, de egész jó lesz szerintem. Igen. De ki 1000 lábú beírja Kaktusz, ez seriális volt. Igen. Mi? Nem Simons, Bart, nem Simpson, nem úgy kell írni. Mi a fa? Hát Bart mi? Bart. Siemens. Simpson. MP-vel? Köszi Gyöngyi. Jó, ez nem számít csalásnak, ez Gyöngyi segített, ez nem csalás. Igen. Na gyerünk Kaktusz, mutasd, hogy kell ezt csinálni. Igen. Nem vese? Tüdő. Easy. Erről van szó. Milyen vese? Azt mondja vese.
Ja, én is evesére gondoltam először, szóval ez nem csalás. Közben egyébként TikTokosokhoz szólok. Sziasztok! Nyomjátok a lájkot, mint az állat! 10 000 lájknak meg kell lennie! Nem tudném egy bűnhegyezet írni, de amúgy ez szép lett. Szerintem ez tök jól lett. De nem az így kell nekünk, na ugye. Erről van szó. Amúgy hogy állunk? Én vezetek. Nem. De én vezetek. Nem sok, nem. Nem. Tripi vezet. Tripi, hogy vezethetsz? Ennyire balfasz vagyok, nem lehetek ennyire béna. Nincs az az Isten, hogy ennyire béna legyek. Profi. Mi ez a szó? Na, ez nagyon hosszú, ez nem tetszik, ez nagyon hosszú. Mi ez? Megszentségtelen üntetetlenségeskedéseitekért. Ez biztos, hogy el volt mentve neki. Nincs az Isten, hogy ezt leírta most így. Ez nem franciahoz? Hogy az Isten... Nem áll! Ez az! Én vagyok az. Nagyon szép. Szia, Dávid! Cső! Cső, Dávid! Dávid joined! Dávid csatlakozott a harchoz. Szia, Dávid! Amúgy kaktusz ez... Ja, ezt Trippy csinálja. Amúgy Trippy ez... Actually nem rossz amúgy. Beír a kaktusz a chatbe. Igen, Horvátország. Na, kaktusz, mutasd mit tudsz. Mindjárt 4000 like van, srácok, TikTokon, nyomjátok a lájkot, létszi, hogyha tetszik a stream, köszike. Igen. Nagyon piros, igen. Felkészültem, várjátok. Ez nem Ausztria volt? Mi ez? De tökéletes! Nem is kellett a kék szín. Miről van szó? Srácok, kihívómat várom még mindig. Már most itt vagyok. Köszi, srácok, a lájkokat, nyomjátok, nyomjátok! Igen. Hát, Oké, srácok, maradjatok velem, ez most fájni fog, jó? Ez most fájni fog nektek, de ne aggódjatok.
Ott van. Ott van. Megfejtettük. Tripi még nem sikerült megfejtenie, úgyhogy még neki írok egy kicsit. Gyerünk, Tripi! De nem varázsló, Tripi! Azt a baszti! Tripi? Win! Mehet a következő kör. Erről van szó. Na srácok, aki eddig nem joinolt be, annak most van lehetősége csatlakozni. Küldöm a linket. Nem tudom, hogy új link keletkezik-e egyébként, de küldöm. De nem, ugyanaz a link. Link az ugyanaz, srácok. Ugyanaz a link, mint eddig. Csatlakozzatok. Aki akar csatlakozni. Várunk egy 2 percet. De amúgy útközben is tudtok csatlakozni, nem? Amúgy hülye vagyok, hát útközben is tudtok csatlakozni, akkor menjünk. Amúgy menjen akkor. Útközben is be tudtok csatlakozni, úgyhogy gyerünk. Na. Második kör. Igen. Nyomjátok a lájkokat, köszi a lájkokat, srácok, nyomjátok, mint állat, nyomjad! Igen. Mi ez? Az van, én nem, most le akartam volna írni valamit, de inkább nem írom le. Igen, nem mondok semmit még. Na, kaktusz nem. Kaktusz? Nem. Kaktusz nem. Vámpírra gondoltam, de hát ez nem lehet vámpír. Dracula se lehet. Ezt kitaláltad? Kaktusz, ebből kitaláltad? Hogy? Mit találtok ki? Esküszöm, fogalmam sincs, hogy ez mi lehet. Nem nézem a csetet most direkt. Ez. Az a baj, hogy vannak a fejemben szavak, de én azokat nem merem leírni, úgyhogy... még egy betűt hadd kapjak már, mert ez így nem jó. Honnan tudjam, hogy nem tudom mi lesz ez, srácok, esküszöm nem tudom, mi az Isten ez? Csimpánz. Ez csimpánz! Jó, biztos, persze, valószínűleg velem van a baj amúgy. Te ebből meg tudtad volna mondani, hogy ez csimpánz volt. Oké. Ez mi az Isten? Ez az! Első. Az egy ember volt? Amúgy úgy nézett ki, mint hogy egy ember lett volna. 5300 like, srácok, nyomjátok a lájkokat, mint az állat. Gyöngyi, köszi a GG-t. Köszi, Gyöngyi. Igen. Nem tudom ez mi. 3 betűs szó, szóval... Áll. Nem áll. Mi ez? Azt bekarikázza ezt. De mi az? C betű. C. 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 Mi az Isten ez? C. Azt mondja C. Pac. Pac. Kac. Pac. Zac.
Kac. Mi az Isten ez? KFC, bazd meg. Ez egy KFC ember, geci! Nem mondod komolyan. Ó, srácok. Készen álltok? Ezt figyeld. 2 rajzolok. És tudni fogják. Ott van. Abszolút cinema. Erről van szó. Algoflex. Hát kaktusz, találd már ki. Na ugye. 2 vonal. Ennyi. Srácok, nyomjátok a lájkot, hogyha tetszik a stream. Nyomjátok a lájkot, már mindjárt 6000-nél vagyunk. Nyomod. Ez egy Algoflex pedig? 4 betű. Igen. Mi ez? Kard. Nem, hát kard az lehet, de... Mi? Nem póló. Ez hogy nem póló? De ennek pólónak kéne lennie, mi az Isten ez? R. Akar. Erre. Arra. Nem. Var. A gyorsaság. A gyorsaság én vagyok. Sonic én vagyok az. De jó ez a zene. Na mi van, nem találtatok még ki? 2 darab R betűből ki lehet. A 2 darab R betű meg a póló az sokat segít egyébként. Nem fogják kitalálni. Easy pontok, köszönöm szépen, erről van szó. Köszönöm a pontokat. Úristen, srácok, 6000 like! Meg tudjátok csinálni a 7000-t? Nem? Biztos, de nyomjátok a 7000 like-ot. Ez meg laptop. De az nem. De le lehet amúgy. Nem. Busz. De ez nem jó. Jó, nézd meg már a gyors gépelőt. Nem hiszem a gyors gépelős minden. Kaktusz! Kaktusz, hogy lehetsz ilyen gyors? The fuck is this? Oké. Nem baj. Kaktusz beelőzött! Kaktusz, ezt nem hagyhatom sajnos. Nem hagyhatom. Ez pedig egy... nézd. Nem. Pedig már azt hittem, hogy most sikerülni fog, de nem. Ez egy... És ő is Tesco-t írt! Ripi is Tesco-t írt. P. De nem. Parkoló az nem lehet sajnos. Nem. Elsőnek is arra gondoltál? Mi a... Ez valami orvosi cucc lesz. Nem fogom tudni. Műtőasztal? Vagy... Nem tudom.
Alaplap. Hát, aha. Ó, srácok. Ó, srácok. Hát ennyi easy-bet nem kapattam volna amúgy. Abszolút cinema. Erről basszom. 7300 like, srácok, nyomjátok, köszi szépen, nagyon szépen köszönöm mindenkinek a lájkokat. Ez egy. Én voltam a gyorsabb? Igen. Jó. Vagy nem? Nem tudom, de vagy nem én voltam a gyorsabb. Picsa. Nem jön majd. David visszatért, szia David. Ó, ne. Jajjaj. Ez... Várj, már most kaktusz van. Kaktusz az jókat szokott rajzolni. Kijön, amikor nem. Jaj, ne, ez az a mese, csak nem tudom a nevét. Esküszöm, nem tudom a nevét annak a mesének. Nem tudom annak a nevét. Annyian írják a Darwin. Nem. Nem az volt. Hát igen, a Gumball az, vagy Gumball. De nem tudom, hogy mi akar lenni ez. Majd, hogy... Amúgy tök szépen rajzolja a kaktusz, szó se róla egyébként. Nagyon szépen csinálja. Darwin Gumball? Igen, de nem, az nem fér ki. Mert ott van egy E betű benne. T. T se. Darwin. A Darwin az kifér. Darwin. Darwin mi? Darwin. Ez a filmnek, vagy a mesének a címe. Darwin mi? Darwin mi? Darwin. Darwin mi? Na Darwin mi? Nem tudom. Ezt most lúzoljuk. Watterson. Jó van, hát... Jó van, honnan kellett volna tudjam? Shit. Mi ez? Most egy kicsit nehezet akarok nekik adni, jó? Figyeljetek. Nagyon durva lesz. Figyeljé. Nagyon menőn nyomom. Valaki ezt kitalálja, emelem kalapomat, hogyha valamelyikőjük ezt ki fogja találni. Azt szerintem egész jót rajzolok, nem? Szomszéd, igen, majdnem. Szép estét. Cső. Üdvözöllek. 7900 like, srácok. 7900 like. Nagyon jók vagytok. Mindjárt meg lesz az a 10 000. Már látom. De neked is szép estét. Tripi nem tudta kitalálni. Na nézd meg. Én nagyon élem ezt a scribbleózást most egyébként. Tényleg olyan, mint amikor haverokkal játszottunk Scribble-t, teljesen jó. És ti is be tudtok csatlakozni egyébként, hogyha szeretnétek, ott van a link. Na Dávid, mutasd, mit tudsz. Többet kéne Scribble-óznunk amúgy. Nem írtam be? Nem a fekete. Akkor... Sötét, nem. Dupla V lett? Dupla V, igen. Ja, már nézted meg a DDV-jét? A dupla V lett?
Nagyon szépen köszönöm, örülök, hogy tetszett. Nagyon, nagyon tetszett az a játék. Amint kijön a teljes magyar szinkronos, azt ki fogjuk játszani, mert ez zseniális. Pokol ez nem lehet. Srácok, na ezt mondjátok meg, fekete. Ki csinálja ez? Dávid, kap már össze magadat. Mi ez? Ott van! Miről beszélünk? Yes! Hell yeah! De hogyan ejtem? Szili? Szilinek ejtsem a nevedet? Köszi, Szili. Éjfél. Ez szerintem jobb lett volna, hogy egy órával ábrázolni. Rajzolok egy órát, és akkor így bekarikázom, hogy 12. De ugye ez se nem rossz. Nem, ez dizájnosabb, mint egy óra. Ja, ez jó. Trippy nem találta ki. Ja, de kitalálta. Szóval köszi, Szili. Sorry, nem tudok rajzolni telón. Ja? Ja, telóról vagy? Nem baj, jó az. Telóról is lehet. Amúgy telóról is lehet jönni, srácok, igen. Figyelj, csak be fog jönni, nem? Nem. Mi az Isten ez? Hogy végignéztem, nagy kedvet kaptam DC-re, úgyhogy belekezdtem. Na, adom. Na, örülök, áll. És tényleg az áll volt, basszus. De jók vagytok a chaten. 9300 like, srácok, nyomjátok! Nyomjátok! Gyerünk, srácok, nyomjátok, mert amúgy 9-ig, vagy 10-ig vagyunk ma amúgy. De majd legközelebb folytatjuk. Hogyha van kedvetek, akkor folytathatjuk majd legközelebb egyébként. De a 10 000 lájkot azt nyomjátok meg. Meg kell nyomni. Meg kell nyomni. Nem lehet anélkül vége. Jaj, várjátok meg, kaktusz jön. Na kaktusz, mutasd. Mit tudsz, mit kreálsz? Ezt a számot, ezt szeretem. Ez egy jó szám, ami most van. Ez nem palack. Nem. De hát ez üveg akar lenni. Áhá! Kupak, nem kupak? Pálinka? Nem rossz ötlet amúgy. Virág. Ez a vodka. Mondom vodka. Nem hiszem el. Na. 50. alkalomra. 10 000 like. Zozi! Köszi a szótál, srácok, megvan a 10k! Ezért most csinálok nektek egy nagyon szépet. Ezt nézd. Figyelj, ezt nagyon könnyen ki fogják találni, figyelsz? Figyeljetek. Nagyon szépen köszi a követés hajnalka. Hogy van a vasaló? Valahogy így, nem? Hát... mondjuk. Ebből ki kéne már találni, aki ebből nem találja ki, az... Dandanan S2 Peaklet by the way, igen? Na majd megnézem. Ott is van. Ott a vasaló. Második helyezés, kaktusz beelőzött. Fair fight. De meg lett a 11k like is egyébként. Jó van, kaktusz, ezt most megérdemelted, ezt most nice. Na van, srácok, nagyon szépen köszönöm
mindenkinek, aki itt volt, hogyha nem szeretnétek lemadni a további tartalmaimról, akkor érdemes egyébként YouTube-on feliratkozni, meg itt Twitch-en bekövetni egyébként, a TikTokosoknak beszélek most egyébként. Sajnos ez most mára ennyi, de az a baj, hogy 10-ig voltam csak, úgyhogy ez már ennyi lesz, viszont legközelebb, hogyha szeretnétek, akkor nyomhatunk ugyanúgy egyébként Scribble-t, mert ebből amúgy akár egy órás vagy 3 órás streamet is amúgy el tudok képzelni, mert szétadtam. Úgyhogy, ja, mindjárt ezt még esetleg megnézem nektek, hogy mikor van a következő alkalom, amikor leszek egyébként. Ja, hát hétfőn tényleg. Akkor esetleg, hogyha úgy van, akkor hétfőn tűnjetek fel ismét, itt vagy Twitch-en. TikTokon vagy Twitch-en, igen, és ennyi igazából. Nézzétek meg a YouTube csatímat. Azt megköszönöm, ha feliratkozzátok. Ez egy jó ünneplés volt. Szétadtam. 1000 feliratkozó, nagyon durva egyébként. Adom. Na jó van akkor. Jó pihit nektek, sziasztok, szia Gyöngyi. További jó estét mindenkinek. Elköszönünk először a TikTokosoktól. Sziasztok TikTokosok. Igen, és akkor ott van ugye a Twitch. A Twitch. Srácok, akik a Twitchen voltak, azoknak külön puszi köszönet mindenkinek. Ez egy méltó ünneplés volt, én azt mondom. Úgyhogy, ja, találkozunk legközelebb akkor hétfőn, és akkor, ha akarjátok, akkor nyomatunk ugyanezt hétfőn egyébként. Ja, majd azt még kitaláljuk. Jó? Na jó, akkor. Át kéne menjek a izébe. Akkor szerintem ennyi volt, jó? Nem megyek tovább az időteket, nem rabolom. Jó éjszakát nektek, és minden fasza legyen. Jó, az a lényeg. Na cső!